és ide fordultok. Szilvike? Milyen alkalomból gyűltünk ma össze? Ági, ma. 30 éves? Ahol legyek én csak 60, csak az a kérésem, hogy maradjak itt. Jó. Lehet kérni szülinapra ilyen ajándékot? Lehet. Mondjátok, hogy maradjunk. Maga kicsoda? Mutatkozzon be. Veres Kristóf, Hány éves? 6. Ági, ma szeretném. Maga kicsoda? Hány meg 6? Maga hány éves? Én 6. Maga is 6. Hogy? De tényleg 6,5 vagyok. Én 6,5. Keresztapa, vagy csak kávé van ott? Hát, öntöttél mást? Ilyen sanyarús sós? Ilyen. De hát végül nem használom. Esetleg is a valami. Mit iszol, Danika? Szereted? Hát én üveges kólát. Te mit iszol? Üveges kólát. Szereted? És miből iszol, a pohárból vagy az üvegből? Hát üvegből. Mind a kettőből egyszerre? Fincsi? Nagyságos asszony? Nagyságos asszony növendék? Ne, jó, ne szól hozzá, mert ne. Mi? Talán? Jó. Már hogy legyen. Egy kicsit. Mondjad be, Uki. Welcome to our hut.
sokkal jobb lenne. Adom neki majd a magyar szakaszonodot, és akkor így a férjét elmondani. Jó. Ezt nem azt mondjuk, hogy akkor hát igazán is sokszor kell. Megye beszél az összes kérdést. Jaj, hát most is azt mondom, hogy így a titok. Kameráznak engem? nem. Gyere! Nem is ez Megyek, Tomi, egy pillanat. Hát egy kicsit van. Én vágom el, hogy nem ismersz a lábunk hegyen állsz, ugye? Nem, mákkal vagyok. Ez egy kicsit nagy, kitérdekel. Mi van veled, ezek pajzsok? Ide nézd, én vagyok fekete drágú. Gyere, csinálok neked, hogy legyen ennek ilyen lövöldöző. Nekem megvan otthon még Skyres tűz. Csinálok egy jó rakogást. Egy részékstán. Aztán lehet. Nem volt lágyénak annyira Most már jött itt a tavaszos, már lehet. Na itt vagyunk. Én. Ott Csabi, te is. Akkor Csabi bácsi. Ági néni mellett. Mondjuk rá így. Mi? senki nem, mert Nem, a maszkot. Itt vagyok, voltam ázani. Hadd mondjak valamit, mert hát az, hogy itt ülünk, ez nem. Gyerekek, nem kiabálunk. Na hát, kedves vendégek. Na, erről van. Márton? Azért gyűltünk itt össze, hogy
Tudva levő, hogy a kedves párom elérte azt a vízválasztókort, mikor újul megint fiatalodik a szervezet. De hát egy év múlva körül már olyan 30-25. Hát ez, hogy ez így alakuljon, így legyen, és sok számosú boldog évet még éljen meg, az én oldalamon velem együtt, erőben, egészségben, erre kérem, hogy mindenki ürítsék tovább. Megvolt. Jöhet itt egy sofőr is van. Nem baj az. Írosva, erőben. Az egészségemre remélem mindenkinek is van. Kezdődhet az este. Vagy kezdődhet, igen. Kezdődhet a tánc. Olyan szép hátad van, Jolika, azt mondtam, hogy ezt meg kell örökíteni az utókorszám. Ó, azért egy szíves szemlélés. Hát nem mindig, hogy ki vagyok tekeredve. Te most minket veszel, csak mi vagy azt az oldalba, oda is most. A lufikat ott hátul. Őszintén mondanák, hogy egy anya, amit Már? amiért felelős, ugye a nevelés, a családi béke, egyesülés, ezt nem úgy meg tudta csinálni, kiválóan. Így tovább, meg se látszik rajtad. Az, hogy most ez a te fiam beszél, meg a másik kamerázik. Még csak meg csak ül. A nagyobbikra, mint az vagyis mikor volt ez a múltkori 10 évvel, 40, a 40. születésnapon, amit mondtam, hogy hát gratulálok, hogy ilyen szép három fiad van. Pláne a nagyobbik. Úgyhogy így tovább maradj ilyen, ne változzál, maradjál ilyen. Levente a részéről, Levente veled szemben. Én értem, nem itt. Nagyon szépen megköszönöm Ágicot, hogy részt vettem ezen a kerek dátumon, ami elértém azt az 50 évet. Bizony, az 50 év az 50 év, utána csak jobb lesz, kicsit, már még egy kicsit jobb lesz, remélem, a Jóisten adjon neked erőt, egészséget. Örülök neki, hogy én 3 fiút világra hoztam, amire nagyon büszke lehetsz. Az egyikben köztem, az egyikre kicsit van ott nekem is már most már. Nagyon örülök neki. Nagyon örülök neki annak, hogy azt mondja nekem, hogy adott. És annyinak adjuk. Megmondom neked, ez nem tudom, hogy mit is jelent ez egy vagy jó neveltség, vagy hogy tisztelez minket ennyire, de én nagyon örülök ennek, és nagyon jó ezt hallgatni tőle. A Jóisten adjon neked erőt, egészséget, és még azt szokták mondani, hogy mindig éljen a 100 évet. Tehát tolják ki mindenkivel, és éljél 120-at. Erőt, egészséget. Vendégek, rokonok, barátok, szimbolák. Szeretnék én is hozzászólni az előttem hozzászólókhoz.
Azt szeretném elmondani, hogy egy édesanyám megnevezett születésnapi alkalmából, ugye ezt tudják, nem szabad kimondani, olyan 50 és valamennyi között. Kedves édesem, elsősorban szeretnék neked megköszönni azt, amit eddig tettél értünk, azt, hogy fölneveltél mind a hármunkat. 3-ból 2-t meg is nősítettél. Még van egy feladat, kemény feladat lesz, ami még rád vár. Tehát 2-3, amilyen még ehhez jönnek 2-3. Köszönjük szépen, és köszönöm szépen, hogy itt lehetünk. Köszönjük szépen saját magam és testvéreim nevébe azt, amit eddig édesapámmal együtt áldoztatok ránk. További hosszú, boldog, egészséges életet kívánok nektek együtt, közösen, így rokonságilag, barátilag, családilag, és még egyszer sokáig így erőben egészségben. De úgy fogok kinézni. Olyan, to jest, elmondom neked, hogy ty будешь выглядеть так, как выглядит твоя жена. А жена будет выглядеть так, как ты будешь платить ее расход. Na, ott van a frizből. És hogy talán örömöt a gyerekekbe, az unokáikban, hogy mindenki, aki itt van, mindenki legyen olyan barátnő, amilyen barátnő vagyunk itt. Köszönjük szépen! És fekete tengeri toszó. Torsót jól most kinézni. Édesanyám egy nagyon szép kerek dátumot érkezett. Büszkén mondhatom, hogy édesanyám 30 éves. Vagy legalábbis úgy néz ki. És akkor sokat, hogy lehetne édesanyámat jelenteni? Mit lehetne róla mondani, ha össze kellene tömören foglalni? Nagyon érdekes, hogy Kárpátalján a nőknek a szerepe, a nők helyzete a családban. Meg vagyok győződve arról, hogy ebben a kultúrkörben, Kárpátalján, Ukrajnában, a szláv kultúrkörben a nők igazából a családfők, még hogyha ez nem is úgy látszik. A nők háttérbe vonulnak, de igazából ők irányítják a férfiaknak a hülyeségét, ők tudják kontrollálni. Én azt gondolom, hogy anyámnak, édesanyámnak ez a nagyon-nagyon jó tulajdonsága, amit úgy tudnák mondani, hogy diplomata tulajdonsága, segített abban, hogy mi ilyen szépen felnevelkedjünk. Édesanyámnak az a tulajdonsága, hogy a háttérből irányítva, mint egy villámhárító a 4 férfi között úgy manőverezni, hogy soha ne legyen harag, soha ne legyen összeveszés, hanem mindig úgy próbálja a helyzeteket, olyan szépen tudja lekezelni, hogy az csak egy nő tudja, az csak egy olyan nő tudja, aki igazából átérezte az anyaságnak ezt a szép aspektusát, oldalát, és én nagyon büszke vagyok erre. Mert egy ilyen családban, ahol négy ilyen erős akaratú férfi van, így összetartani, így felnevelni minket, ez egy igazán megbecsülendő női tudat. Nagyon szépen köszönöm édesanyámnak azt, hogy volt türelme ehhez, hozzánk volt türelme, és én nagyon örülnék, hogyha ezt valami is tudnám venni, ezt követően vissza tudnánk adni, vagy megköszönni. Apu megint kimaradt. Ja, tényleg később. Gondoljuk hozzá. Nem azért, mert tudod, anyukád a háttérbe volt, hogy az előtt. Keresztapával együtt, hogy mi nagyon sok boldog hosszú évet éljenek, örömben, családi békességben. Ha kimegyünk a Sok boldog hosszú életet.
Köszönöm szépen. Közepét találunk. Fényoldó találtunk. Isten édesem. Hello. Nincs. Hát akkor gyere! Különleges, szép nap ez a mai. Egy szép jubileum napja, az én drága sógornőmnek a születésnapja. Jubileum ez nekem is immáron, mert barátnők és sógornők vagyunk mi már 40 télen és 40 nyáron. Kimondani is sok, hát még átélni, egymás mellett békében, jóban, rosszban ennyit megélni. Volt, amikor sírtunk, volt, amikor nevettünk, de haragudni egymásra mi sohasem mertünk, mert összekapcsolt minket a közös munka, a kölcsönös barátság és a közös munkunk. Felnézek rád, sógornő, mint egy anyára, mint egy nagymamára, mint egy családösszetartó, utazó diplomatára. Legyen továbbra is egészséges és boldog az életed, hogy teljesítsd családösszetartó küldetésedet. Ezt kívánja neked Ibolya Pisti Nikolett és Brigitta, a legidősebb keresztgyermeke. Csaba megint kimaradt. Erről a közös összetartásról csak annyit akarok mondani, hogy mikor bemegyek és Ági a telefont tartsa, ha egy fél óráig beszél, akkor kérdezem, hogy kicsengetett. Azt mondja, téves kapcsolás. Mikor mondjuk reggel fél 8-kor kezd és fél 12-kor fejezik, akkor tudom, hogy vagy Bibi, vagy Olika. Kristófka? Te jössz most. Kristófka? Na? Na. Mamának. Nem hozzatok már valamit. Szabad egy táncot. A végén úgyis Danika viszi el a nőt. Szabad egy tánc. Azt mondtad, hogy szabad egy tánc. A zenét. Hát mire mindenki ide figyelt, nem elmondták. Danika bement az üzletbe, mondja az üzletvezetőnek, ott adom már. Most már A nem. gyerek van. Azt mondja, én csipem az ilyen hölgyeket. Készítem őket. Én csipem az ilyen hölgyeket. Nem semmi. Azt mondja, szeretek nekik bókolni. Bemegyek a górába, és Kristófkának csináltam ultrahangot. Hát töltjetek meg, ha nekik egy kis üdítőt legalább. Ügyes vagy nagyon. Kocincsunk a poharal. Mi a legjobb? Levenni a kamerát. Én is levettelek. Hát csak ide hadd megyem le. Aztán csak te tudsz, úgy vagy. Ez így órákig el lehetünk. És milyen jó. Anyu! Zsuzsika! És ha így állnak, ide, de... Apu, gyere már, álljál, most a nőket kell. Ja?
nézni. Figyelmesen. Mindenki benne van. Ide a kezemre nézni. Repül a kis hanel. Most az agyvéra. Igen, balkét. Pillanat, ide nézni, jön a másik felvétel. Ez kamerán. Na, még egyet akar. Még egyet. Marika már legugott, ő már nem bír többet enni. Mindben nézzetek. Jolika! Itt vagyok. És itt látszik mindenki? Persze, nálam látszik mindenki. De a anyukát telefont Miért álljatok helyre? Nem, ahogy Tomi legugott, az csak fényképlik. Ahó! Ibi! Igen, és tésztől lesz. Igen, tésztől. Apu, muszáj. Anya! Jó magasra megnőttél te. Hány centi vagy? 180. A felvételek hoznak keringeni.
Oh,
Gyerekek! Boldog születésnapot kívánunk! Megértő. Itt van még egy kívánok. Az megértő, nem jött be is? Nem. Hallod, és édesapám? Hát nem jön, nem fog eljönni. Nem baj, majd meglátja a videót, azt fogja mutatni. Elírták a számot, nem Éva néni? Ágnes 9 éves.
szépen! Az operatőr. Nem vagy rajta. Hál' Istennek. Hanem, hogy ez. Mit nyomja meg? Semmi. Fogom itt látni valamit? Meg itt és most egy dolog. Hihetetlen érzés, ami most körülöttem forog. Nézek jobbra, nézek balra, ezt adta az élet. Maradok most már mellettem, csak végül, amíg élet.